Szeretettel köszöntök mindenkit a mai Magyar Kultúra Napja tiszteletére rendezett estünkön. 1823. január 22-én fejezte be Kölcsey Ferenc a himnusz megírását, illetve egészen pontosak akarunk lenni, akkor ezen a napon tisztázta le véglegesen utoljára a himnusz kéziratát. Amikor 1989-ben az akkori kulturális kormányzat, kulturális vezetés döntött a Magyar Kultúra Napja létrehozásáról, megünnepléséről, akkor ezt az eseményt választotta arra, hogy 1989-től ezután minden évben ezen a napon emlékezzünk, tehát a határaikon belül és túl különféle rendezvényeken a magyar kultúra, a magyar művészet eredményeiről. Ezt teszi könyvtárunk is már évek óta. Számunkra 2000 óta kétszeresen is fontos ez az esemény, ez az ünnep, hiszen 2000-ben vette föl könyvtárunk Kölcsey Ferenc nevét. Idén az ünnep előestéjén egy zenés, verses, irodalmi esten készültünk, illetve készültek az este főszereplői. Őszi meskete, hajnalt kerül a kakas, megfázott a torka, hideg gyümölcsöt csipeg, tegnap előtt óta. Megfázott a tücsök is, nem tud muzsikálni, mert az eső áztatta fűben, mezit láb kell járni. Elszállt a kis fecske is, mert a hideg szélben nem tud versenyre kelni ím a hűvösödő fénnyel. A pillék is elbújdostak, mert így súlyos kötkabátban nem lehet fölszállni az égig, és az őszi éjjeleknek csillagszemű tükreibe bele-bele nézni. Igazából 2000-ben döntöttem el, hogy én megszólalok. És azóta úgy érzem, hogy nekem mondanom kell a magamét. Higgyétek el, vénülő fejjel nem magamutogatásból, hírnevet akarásból állok elétek. Népemnek, nemzetemnek szétzüllesztése fáj. Hazám haláltusáját nem tudja elnézni szemem. Fülemben hallom őseim szent intő szavát. Általuk, velük lázadok. Velük dobol riadót a szívem. Velük üvölt riadót a szám. Sok szeretettel és tisztelettel köszöntjük Önöket. A Magyar Kultúra Napja tiszteletére Radnóti Miklós, Márai Sándor, Juhász Gyula, József Attila, Babits Mihály, Ady Endre és Vince József költeményeiből, valamint megzenésített verseiből hoztunk egy összeállítást. Fogadják szeretettel! Boldogság természetesen nincsen. Abban a lepárolható, csomagolható, címkézhető értelemben, mint ahogy a legtöbb ember elképzeli. Mintha csak be kellene menni egy gyógyszertárba, ahol adnak 3,60-ért egy gyógyszert, és aztán nem fáj többé semmi. Mintha élne valahol egy nő számára egy férfi, vagy egy férfi számára egy nő, és ha egyszer találkoznak, nincs többé félreértés sem, önzés sem, harag, csak örök derű, állandó elégültség, jókedv és egészség. Mintha a boldogság más is lenne, mint vágy az elérhetetlen után. Legtöbb ember egy életet tölt azzal, hogy módszeresen, izzadva, szorgalmasan és ernyedetlenül készül a boldogságra. Terveket dolgoznak ki, hogy boldogok legyenek, utaznak és munkálkodnak e célból, gyűjtik a boldogság kellékeit a hangya szorgalmával és a tigris ragadozó mohóságával. És mikor eltelt az élet, megtudják, hogy nem elég megszerezni a boldogság összes kellékét. Boldognak is kell lenni közben. És erről elfeledkeztek. Thank you.
szárazni, némelyik szabadon. Mint alkú hív, felhőjén mely ragyog, és rajta túl, felengő csillagok. Én nem tudom mi ez, de édes ez. Egy pillantásod, hogyha megkeres, mint napsugár, ha villan a tetőn. Tudod, korongom már az esély. Én nem tudom mi ez, de érezem, hogy megszépült megint az életem. Szavaid sejme szíven sívogat, mint márciusi szél a sírokat. Én nem tudom, mi ez, de jó nagyon. Fájása édes, hadd fájjon, hagyom. Ha baldaság, ha tévedés, a tévedés legyen. Ha szerelem, a szerelem, bocsásd ezt meg. Égigérő zápor, áztatnám a földet Isten igazából. Hogyha napfény volnék, melengető napfény, minden sugaramat széjjel teregetném. Ha én harmat volnék, minden reggel s este lábújhegyen lépnék bársonyos fülekre. Ha én szellő volnék, erdőmezőn át járnék a virágok fénylatában. Kislány vagyok, s ezért harmat s napfény, zápor, s a vidám szellő is, igaz jó barátom. Nálatok laknak-e állatok? Várnak-e rátok régi barátok, kutyák, csalafinta macskák, szivatolva a lábatok, hogy merre jártok? Most csak egy talit karácsony mögött, mert engedj állva rájuk, papagáj. Vagy olykor fel? Felkiált. Na megállj, hogy miért? Ez az ő titka. Vagy néha, és fú egy csepp, amit megszólal. Gyújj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 j